Szevasztok, fiúk, lányok, szép estét kívánok mindenkinek, sziasztok! Hogy vagyunk? Neki csapódunk ennek a csodálatos péntek estének. Csak még nézegetek dolgokat jobbra-balra. Remélem, jól vagytok, srácok? Nálam most már minden okés. Nagyon összejöttek itt ilyen 5 óra környékén a dolgok, úgyhogy így tudtam ideérni. Megyünk és akkor játszunk, amennyi belefér ebbe az időbe. Nektek jó pihenést kívánok, már remélem, hogy már meg is van. Igyekszem némi varázslatos kalandokat még hozzá nyújtani ebben a rendelkezésre álló 5 órában körülbelül. Hát a 6-7 órából ennyi marad meg. Most ebből tudunk gazdálkodni. Úgyhogy nagyon nem is rabolom, srácok, a szót. Megyünk és akkor folytatjuk Roxforti kalandjainkat. Érezzétek jól magatokat, srácok, tudjátok, nincs semmilyen spoiler, semmilyen tipp, amíg nem szólok, ezt kérlek tovább is tartsátok be, eddig nagyon királyú betartottátok, úgyhogy nagyon szépen köszönöm ezt, srácok. Hasonlóakat a továbbiakban is. Na, menjünk, srácok, jó szórakozást mindenkinek, üdv a kedves vodnézőknek is, most már ők is lassan, de szép lassan zárkóznak föl hozzánk. Bízom benne, hogy holnap, illetve holnap után a teljes elmaradt márciusi szekciót is ki fogom most már tudni dobálgatni a VOD csatornára, úgyhogy akinek YouTube-on van kedve nézegetni videókat, az már ott is meg tudja majd tenni. Üdv mindenkinek, srácok, a chaten is, szevasz Gabesz, és természetesen azoknak is, akik úgy döntöttek, hogy hátradőlve, chillezve töltik ezt a streamnézést. Megyünk és akkor varázsolgatunk tovább. Let's go! Na. Nézzük a kontrollerecskén mennyire van feltöltve. Szükséges-e köldögzsinóron hagyni? Kettesen van. Szerintem levághatjuk róla. Közelbe dobjuk a kábelt, és akkor rá tudok tölteni, hogyha szükséges. Hol nem csúszik le a kábel, hogy utána fél órát a földön mászkáljak vele. Hát, megállsz itt, barátom. Megállt, nagyon jó. Mi a helyzet, Gabesz? Na. Jók vagyunk. Na nézzük, miből állunk. Miből élünk, miből állunk a mai nap folyamán. Adelaide Oaks-szal kell beszélgetnünk. Beszélgessünk Adelaide Oaks-szal. Ő lesz a 3 seprűben? Nem. Ő nem seprűzik, őt van lenn. Mi van a közelben? Transfiguration Room. Transfiguration Yard. Menjünk a Yardról. Melózgatok, lassan meg lesznek a képek, amiket rendeltek. Na. Hajrá, hadd szóljon. Aha, az ott fönn van? Az ott oda hogy jutok el? Erre. De miért egy növény van bejelölve? Mi a fene az? Várjatok már, srácok, valami. Jézusom, az hova? Mi? Ja, nem volt megtrekkelve a küldetés. Így már értem. Adelaide Oaks. Adelaide Oaks, isn't it? I received your owl. Yes, I'm Adelaide Oaks. Chevy. Dear. You see,
My uncle Roland is a metal trader who's quite well known in the goblin community. Igen. He normally sends me owls every week when he's on his business travels. Igen. In his last owl, he alluded to dealings with those radical goblins, Ranrock's loyalists. Oh. It's been ages since that owl and I'm worried. What with the troll attack on Hogsmeade and the rumors that goblins may have been involved, well, I'm fearing the worst. Should I be worried about my uncle, or am I overthinking this? I think you're right to be concerned, Adelaide. Your uncle may be in trouble. You're much more understanding than Professor Weasley. She heard I was going to look for him and forbade me from leaving the grounds. She's convinced he can handle himself, but I can't concentrate on anything until I know he's all right. Could you try to find out for me? From what I hear, you're almost as adventurous as Uncle Roland. Hogyne, hogyne. Tudsz valamit mondani a Unkle bácsi bizniszéről a Has your uncle goblinokkal? traded with many goblins? Yes, for ages. Even speaks gobbledygook. But he only recently mentioned Ranrock's lot. Insisting the galleons were worth the risk. Jó, azt másodszaj, hogy ennyit izél, vagy mit Between robes csinál? and supplies, attending Hogwarts costs a fair sickle. And besides that, Uncle Roland has expensive taste. He's sacrificed so much for me over the years. I promised him that as soon as I finish Hogwarts, I shall be the one taking care of him. I take it you and your uncle are close. We are. My mother died when I was born, and I lost my father when I was 5. Uncle Roland's looked after me for as long as I can remember. He knows I get anxious when he travels, and that's why he sends me all the owls, to let me know that he's all right. I'll try and look into it for you, Adelaide. Thank you. He's very thorough in his record keeping, notes all his trades in a journal, makes maps. In fact, in his last owl, he drew me a map of his next stop. He'd planned to set up camp north of here. I do hope you're able to find out where he is. Thank you again for any help you can provide. Igazán nincs mit. Hétvégén megfestem festenem kell a modelleket, mert azokat is el kellene küldenem már. Na. Nagyon jól néznek ki egyébként. Nézegettem a fotókat, amiket küldtél. Nagyon-nagyon állatul néznek ki. Jó, tehát a bácsikája üzletelgetett itt a Ranrockosoknak a... Nem azt mondja, nem is érdekel azokkal, de a lényeg, hogy lehetséges, hogy bajba került, mert hát nem osztották nagyon a véleményüket. Majd kicsikét ilyen kimértebb leszek, srácok, őszinte leszek, baromi fáradt vagyok, meg most így, ami 5 órakor rám esett tennivaló, ez egy picikét rám nyomta most a bélyeget, úgyhogy hát vannak ilyenek, amikor ez van, de igyekszünk haladni a történetbe, csak hogyha egy picikét ilyen én is a sztorira koncentrálósabb leszek ma, akkor azért elnézést. Hát van ilyen is. Wow, hát igen, elhiszem, hogy durva. A Sauron szobor az nagyon-nagyon tetszik, iszonyatosan szeretem a Gyűrűk urát, úgyhogy az nagyon-nagyon irigykedem. Mi történik?
Igen. Vissza kell szokni picit a... Bocsánat egy pillanatra, srácok. Na. Could this be Mr. Oakes' campsite? Igen. Ja, igen, a izét raktuk be legutóbb, amivel a földre tudom lelökni őket. Ott nem használunk semmit. Igen, a fagyasztás az ide került át, tehát fölfele van a fagyasztásunk. Aha. Jó. Mondjuk az fontos, mert az sokszor fog kelleni, de viszont bal oldalt az is itt van. Jó. Ranrock's loyalists, just ahead. Should I take them by force or be discreet? Accio! Defender! Descendo! Glacier! Expelliarmus! Defender! Confringo! Revelio! Bazd meg! Accio! Expelliarmus! Now to find out what happened here. Jó, nem volt rossz, nem volt rossz. Pont amikor ki akartam lőni, akkor Mr. váltott. Oakes' trade journal. Ranrock slot agreed to meet, but I do feel that an accident and the request and were angry when I asked the questions. I overheard some of the planning almost after my metal deposit the test for drilling. I'm setting them further, they seen at the wall right and I need this transition to have a price we can work at a compromise price now. Revelio! Szóval pont akkor váltott át a védőszarjára, amikor ki akartam végezni. És ott egy picit megtört a támadásunk, de sikerült egész jól kiviteleznünk. Úgyhogy ennek azért tudok örülni. Hogy ez most egy egész jól összehangolt etek volt. Szevasz, Oliver! Jó újság! Adelaide said that her uncle kept notes of his trades, maps. Perhaps these landmarks will lead me to him. Revelio. Accio. Reparo. Szerintem ezt nem viccből mutatja. Várjatok csak, azt azért mutatnám, mert hogy ez itt le van zárva. Az lehet, hogy a tábor. Az egy folyó akar lenni. Lehet, hogyha visszább megyünk a folyó mentén, akkor ott lesz egy ilyen kapu, és azon keresztül tudunk bejutni, tehát lehet, hogy ez le van zárva egyébként is. Mert itt a folyó, látjátok? És azt mondta, hogy a folyó mellett... Ja, de jelöl is valamit. De azt mondta, a folyó mellett, ha végig megyünk... Ott a ház. Az rajta volt a térképen, igaz? Hát nem, az egy ilyen várnak az alja, úgy néz ki, de... Ja, de az a kunyhó, akkor lehet, hogy jó fele vagyunk.
Azt mondta, hogy akkor lehet, hogy itt lesz lefele valami várnak az alja. Köszönöm szépen, hát kicsit fogalmaztatok, így elszarták a délutánomat. Picikét olyan kimértebb is igyekszek lenni, mert rátok nem akarok ebből ragasztani, de valahol még a 3 és 400 között van a vérnyomásom. Szóval... mondjuk azt, hogy nem a legideálisabban zártuk a péntek estét, illetve bocsánat, mert ideálisan fogjuk, hiszen veletek közösen játszom, úgyhogy az a része fasza lesz. Úgy fogalmaznék, hogy nem a legideálisabban értem haza arra, hogy én szerettem volna. De hát ez már csak ilyen. De miért olyan messzire kell menni? Hova mutat ez? Most nem igazán értem, hogy hova mutat ez a térkép darab. Tehát... olyan, mint hogy egy totál másik területre mutatna. Nem is értem. Use Roland maps to follow his trail. Followoljuk. Mostanában a rejtvényekben nem vagyok valami jó, azt kell, hogy mondjam. Most az utóbbi időben az egyszerű megoldások híve vagyok, azt veszem észre. A túlbonyolított dolgok azok se nem adnak túl sok örömet, se nem érdekelnek. Ó, kulcsoska. Ó, fölemelhető izécske. Hol vagyok én, hogy milyen sok ismeretlen dolgot találok én itt. Na mindegy. Oh, gyere csak. Van nagyon-nagyon helyen, ahol még sose voltam. Érdekes. Ott lent viszont van egy izé. Ha megyek vissza. Már megint kezdjük. Na, próbáljuk meg még egyszer. Bocsi, azt hittem már indulsz. Jó, nem,
Hosszú lesz ez az este, úgy érzem. Még így is, hogy később tudtam jönni. Excellent. Csak inni kellett. Ah, tudtam, az ivás mindenre megoldás. Oh. De miért jelez egy... Én nem tudom, srácok, én ma megőrültem, vagy én nem tudom, nincs velem az élet. Miért jelez egy izét? Adjál már a setpoint waypoint-tal. Azt mutassad, hogy az hol van. Fönt. Vagy megyek föl? Ott. Expelliarmus! Confringo! Accio! Revelio! Ti is érzitek a gondolatmenetemet. Fönt. Legyen. Mondom fönn. Revelio! I find it quite disconcerting, and Sharp doesn't. Yet I drop one nettle too many, and I get the stare of the basilisk. Accio! Király. Revelio! Different things about astronomy at a walk. Király. Most vagy én vagyok ennyire agyilag zokni, vagy nem vágom, mi történik körülöttem. Hé! Az kirajzolta az egyik cuccot. Nem? Ugye nem az kell. Na, erre se jöttem még rá, hogy ez hogy kell. Yes, I told you. You're very clever. Clever? How offensive. Next, Kane, a fun. genius. Hello, Mr. Moon. Oh, greetings! Any luck removing some more of those demiguise statues? I actually have some moons for you. Oh, thank you. The fewer of these statues I see, the better. You keep your eye out for others, and I'll teach you more about Alahamora. I'll keep an eye out for more demiguise statues and see if I can bring you more moons. You are to be commended for your bravery and valor, especially since they can only be collected at night. Jaj, bocsánat srácok, itt nagy megfázás közepette. Nem tudok meggyógyulni. Szevasz, Diane! Jó, én megőrültem, kész, elvesztettem minden fonalat. Jó, akkor
Visszamegyünk és segíthettek, srácok. Nem a hülye vagyok. Ma ez nem fog menni. Most tudom, hova mentünk, baszki ki. Ó, az Isten. Hol volt a tábor? Guys. Nem megy ma. Ja, itt voltunk valahol, eszembe jutott, itt voltunk valahol. Na, mindjárt megtalálom. You can't imagine how inconvenient travel was before I invented blue. Arra repültünk ki. Meg lesz. Emlékszem már, ott repültünk ki a mező fölé. Emlékeztek? Itt voltak a báránykák meg minden. És akkor ott volt fönn valahol a táborhely. Hát, ha jól emlékszem. Ha nem, akkor itt hagyom ezt a küldetést, hát én most agyilag zokni vagyok ez. Ha nekem nem mutatja meg egyértelműen, én hülye leszek hozzá. És valószínűleg hülye leszek, mert nem erre volt. Ja, Istenem! Nem tudom, hol volt. Látjátok, ez a folyó. Látod, hogy itt volt balra. Lehet, hogy itt szálltunk le. Ugye megnézzük. Mi újság, Diane? Aha, ez az. Itt voltunk. Ez van bezárva, és ugye erre mondta a térkép azt, hogy merre kell menni. Jó, akkor megnézzük a térképet. Tehát végig a folyó mellett, lefele. És át kéne menni a folyón. És kéne találni egy kapualjat. Ó, az királyság. Na, azt mondta, hogy menjünk le a folyóhoz. Csak mi most alapban a másik parton vagyunk, azt nem értem. Tehát, hogy olyan, mintha ellentétesen lennénk a folyóval. A térkép az... nem ezt mutatta, hanem azt, hogy a másik partján vagyunk. Ezért fura nekem itt egy-két dolog. Ezt ti értitek, srácok, akkor szóljatok. Hát, ez pókbarlang, úgyhogy erre biztos, hogy nem. Could it be? Ez meg egy ilyen izé. Mindegy, ezt most nem aktiválom be, mert nem akarom. That's the first landmark on this map. Oh. Now to find the crooked tree. Jó, hogy ez.
Ja, most vagyok jó oldalán. Aha, értem. Tehát, hogy fölfele kellett akkor haladni. És ez az. És akkor erre kell tovább menni? Ezek szerint? Az a házikó, nem? Volt egy ilyen kis házikó a térképen. Az lesz az? Expelliarmus, Defender, Confringo, Glacius. Expelliarmus, Confringo, Defender, Descendo, Accio, Incendio, Expelliarmus, Protego, Confringo, Defender. Jó, hát ez így nem nyert, srácok. Jó, tudjátok mit, visszamegyünk, és segítsetek értelmezni onnan. Mert legalább egy nyomot megtaláltunk. Az is legalább már valami. Oh, here's a pleasant surprise. Tehát, ez van a térképen rajta, ez a szikla. Mutatom. Akinek még van agya, az segítsen. Nekem elfogyasztották délután. Tehát az a szikla lesz valószínűleg, ugye azt jelzi a térkép, hogy a tábortól jöjjünk lefele. És hogy akkor lesz egy ilyen szikla együttes, és azon jöjjünk még tovább. Csak hát a továbbal van a probléma. Hogy szerintetek ez alapján most merre? Mert...
Incendio. Fogalmam nincs, srácok. Skip. Ja, ez a gyűjtögetős. Ez jöhet. Nem tudom, most vagy azt érzem, srácok, hogy most vagy haladni szeretnék, tehát hogy most valahogy arra van igényem ebben a játékban is, hogy haladjak előre, harcoljak, ne pixelhalmazokat keresgéljek, értitek? Valahogy most ilyen hangulatom van. Glad you came. Hello, Sirona. I received your owl. How are you? Hello, my friend. Did you ever find Lodgok? I did, thank you. We had a good conversation. He sends you his best. Glad to hear it. I shan't ask for details of your little chat, and I'll refrain from telling you to be careful yet again. But I hope you will be, whatever your plans. Of course. Your owl mentioned you're needing my help with something? I do. I thought you might be just the person to do a favour for my friend Dorothy Sprottle in Upper Hogsfield. I've actually met Mrs. Sprottle. I recently spoke with her about her friend Claire Beaumont. She's lovely. Her late husband Aidan was a friend of my father's. In fact, I'd stayed with Dot and Aidan the summers I waited tables here as a student. I've seen her a few times since Aidan passed, but the pub's been so busy lately, I've not been as attentive as I'd have liked. I wonder if you might pop in and see her. She may need some help collecting ingredients for her supply of Wiggenweld potion. And you could retrieve something of mine in the process. A box, full of old letters and such. Why does Mrs. Sprottle keep a supply of Wiggenweld potion on hand? Dot's a skilled potioneer. She's been supplying travelling vendors with Wiggenweld potion. An ordinary precaution that has, unfortunately, become a necessity, what with Ranrock's loyalists disrupting the trade routes. Why did Mr. and Mrs. Sprottle have your box of letters after all this time? It's one of a few that I had when I was young. Dot found it when she was clearing out a closet. Can't imagine what's in there. Probably terribly theatrical. The ramblings of a teenage witch and her friends. You're welcome to take a peek inside, if you do find it. To be honest, I'd imagine it contains some lovely memories. I'll try to go and see her when I can. It would mean the world to me, and to Dorothy. Aidan was bringing the box of letters to me when he was taken ill. Dot can tell you where he might have dropped it. You'll find the hamlet just north of Hogsmeade. Please do give Dot my love. I saw what you did! Ha! Have no tolerance for thieves! Igen, most már egyébként itt is megnézhetjük azokat a dolgokat, hogy a level 1-es házakból be tudok menni. Bár ez nyitva van. Az mögötte van. De hol? Jó, hogy ebből van. Nem.
Mögötte van. Igen. Ja, szemes. Na látjátok, ez a problémám. Nincs bepakolva. Revelio. Hello. Mind you don't turn quick. If you're stuck with a Duracell feather, it doesn't half hurt. Akkor innen nem lopunk. Hello. Welcome to Brood and Peck. I'm Ellie Peck. And before you ask, I'm out of a Braxton hair. The lot of it was bought up by a trader in Ottery St. Catchpole. Made me take it in person, they did. No care that I had to shut the shop. Apparently had a bad experience with someone shipping them hair for my Wampus cat. Must have been someone from America, no doubt, because we don't even have ma nem Anyway, akarok beszélgetni emberekkel, meg haladni akarok, játszani szeretnék. Always have trouble collecting them. Sorry, de ma ilyen vagyok. Cheeky thing. Used to carry them in the shop, Duracalls. But people kept asking for their money back when they'd get home and the blasted things would be nowhere in sight. I can imagine that would be rather frustrating. There's worse. Trust me. Most of the suppliers of whooper feathers may as well be living in St. Mungo's. Not surprising, I suppose. The cry in those things. Oh, but such marvellous feathers. Almost worth going mad for. Sounds like stocking your shelves comes with some hazards. Truer words never spoken. Used to carry beasts themselves. Good business it was, but had it up to here with parents grumbling. Not my fault if the little ones caught a flea of an easel. Ooh, you should have heard them. No, best with byproducts. And I do like to make sure the beasts are safe and well cared for. Couldn't guarantee that with some of these prospective owners. Now, why don't you ever Ez szófosása van, komolyan mondom. change all the time, and not just because they disappear. Always best to pop in whenever you can to get things before they run out. Which they used to literally do. Thank you, I will. Take all the time you need. And thank you for stopping by. A treat to have you here. Azt a What do you have for rohadt. sale? Ez nem volt Now, semmi. what sorts of beast byproducts might you be looking to acquire? Azt a rohadt, ezért hallgattam ezt végig? Gratulálok, na meneküljünk. Fú, srácok, baszki. Revelio. Come in. Sorry if there's a smell. Oh. New batch of toad hide. Revelio. A level 2-es. Level 2-es, igen, valószínűleg a házakban lévőben level 2-esen fogok tudni csak bemenni. Úgyhogy ez kapufa.
Okay. Revelio. De ez is olyan volt. Akkor jó. Revelio. Igen, és az a gond, hogy ugye a level 2 révén itt azért nagyon sok dolgot nem fogunk tudni fölvenni, meg használni. Ó, level 1. Aloha Mora. Mine now, demi guys. Revelio. Ó! Ilyet kerestünk a faszinak. Na, ennek viszont örülök. Ennek viszont örülök, hogy ezt megtaláltuk. Revelio. Revelio. Mióta lett ilyen érzékeny ez a gomb? Ja. Hol a... Accio. Lumos. Gyere! Lumos. Accio. Evad. Revelio. Hogsmeade, here I come. Na, még mindig izén belül vagyok. Na, legalább Roxmorsba összeszedtük, srácok, az összes jelet. Ez ma tök jó. These rocks have seen better days. Revelio. Van valami. Ja, látom. Ahogy itt már jártunk.
Ah, Upper Hogsfield. Now where to find Mrs. Sprottle? Valami tuborg veszély van. It's like a place right out of a storybook. This looks intriguing. Revelio. Oda néz, milyen cselesek. Elrejtették a kaja mögé a ládát, hogy nehogy azt vedd fel először. Én ezt nem jártok túl. Előbb kell ahhoz felkelni. Revelio. Tetszik tudni? Mine now, demi guys. Ó. Egy kis alkohol sosem árt. Kis mély sört bedobtunk. Revelio. Vagy sört mézzel. Push! Nem hozzád szóltam. Itt megeksz bele mindenbe. Thank you for all that you've done. Nagyon szívesen, hagyjam békén. Aloha Mora. Nem látja, hogy be kell törni magához? Hihetetlen. Még rablás közben is zavarnak. Ilyen világot érünk. Revelio. Kösz. Nagyon jó. Ez is megvan. Ne aggódjon, asszonyom, rendőrség. Itt titkos rendőrség. Revelio. Ennyi? Kifosztottam a tábort? You've made Upper Hogsfield safer. And for that, thank you. Mi az, hogy tipp? Hát gazdag embernek nézek. Az ott mi? Az ott mi és hol van? Nice to see you again, Mrs. Sprottle. Actually, Sirona Ryan asked if I'd come and see you. Oh, dear Sirona, a gem. Has been for as long as I've known her. She thought you might need help collecting ingredients for your Wiggenweld potion. And she's correct. My darling Aidan used to collect hawklumps for me. Since he died, my supply has dwindled. I'm sorry for your loss, Mrs. Sprottle. Oh, thank you. Szegény Aidan, amióta elment, elátkozták és maga megölte, azóta egy kicsikét akad az ellátmány. I'd be happy to compensate you for your time. Believe it or not, I have some with me. Oh, thank you. How wonderful. The travelling vendors will be thrilled to replenish their stock of Wiggenweld potion. Sirona also mentioned that Mr. Sprottle was bringing her a box of letters when he fell ill. Indeed he was. I'd almost forgotten. I stumbled upon it just before Aidan died. He was hoping to go through it with Sirona over a butterbeer or two. Those two were always like two bowtruckles in a branch. Aidan took ill when he was collecting hawklumps on his way to see her. He made it home, but I fear he dropped the box in the cavern. The cavern is in the hills just southwest of our hamlet. You can gather hawklumps and collect the box of letters there.
Hát jaj, de jó, hogy Serona said she lived with you pontosan during mind a the summers when kettő she was egy at helyen Hogwarts. van véletlenül. What was she like? Goodness. Well, she was almost exactly like she is now. Charming, good head on her shoulders, taking care of everyone. I can't tell you the fun we had when she and her friends would visit us during the year, all buzzing about, practicing charms. Talented group. Her friend Mirabelle was a genius in the garden. Learned it all from her muggle parents, if you can believe it. Do you remember anything about the letters you put in the box? Oh, of course. A few letters from some of her school friends. Some nice memories. I even included a letter Meghiszem Serona azt. had written to me when she Régi was szép staying iskolai with us. emlékek, Thought she might azaz. enjoy reading it. I know when I read writing from my youth, I'm always astonished at how much I've changed, and yet remain the same. Thank you, Mrs. Sprottle. Thank you. I'll be here if you are able to collect those hawk lumps. I, and the vendors I help, would greatly appreciate it. Hát. A castle. Must have been quite stately in its time. Accio. Incendio. Expelliarmus. Defender. Confringo. Dare slay one of my own? You will fall! Accio. Incendio. You're the... No. This must be the cavern Mrs. Sprottle mentioned. Én is úgy gondolom, hogy ez lesz az. Akkor már ketten vagyunk. Troll for what? Nothing ever happened. Accio. Incendio. Accio. Incendio. Az anyádat. Expelliarmus. You'll feel that in them, all right? Confringo. Expelliarmus. Coward! Fight me fairly! Accio. Incendio. I did it! And an ashwinder, no less. Lejöttünk. Lejöttünk körbenézni. Ha már erre jártunk. Hello.